Tisztelt vendégek, kedves fiatalok! Csíkszentélek község polgármesteri hivatala, valamint a saját magam nevében nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm az ifjú jegyes párt házasságkötésük alkalmával, valamint tanúikat, szüleiket és a megjelenő vendégeket. Kedves Szilárd és Andrea! Emberi kapcsolataink során a találkozások nem véletlenek, sőt, sokszor meghatározóak, emlékeket idéznek, érzéseket ébresztenek. Ezen a világon minden csak akkor mutatja meg igazi arcát, mélységét és árnyait, a teljesség és boldogság benne rejlő lehetőségét, ha vállaljuk. Máskülönben minden csak töredék, egy elmulasztott lehetőség marad. A házasságkötés egyszerűen csak azt fejezi ki, vállalni tiszta szívvel, önzetlenséggel, fáradhatatlanul egy közös életet, egy közös sorsot, hiszen a sors egymásnak szánja azokat, amiket összeköt a szerelem. Az együtt eltöltött idő, gondolom már megtanított benneteket arra, hogy a folytonos együttlét alkalmazkodást követel mindkét féltől. Vigyázzatok arra, hogy tetteitekkel, szavaitokkal soha ne sértsétek meg, és ne tegyétek boldogtalanná kedveseteket. Minden pillanatban ajándékozzátok meg egymást szeretettel, azzal a szeretettel, amely önzetlen, amely nem követel, azzal a szeretettel, amelynek nincs időkorlátja, amely nem ismeri az elmúlást, amely sírig tartó. Most a következő gondolatok szolgáljanak útra való. A jó házasságban nincs egyenlőtlen és egyenlő. Mindkét fél hiányt tölti a másikban. Mindkettő gondolatot ad a gondolatnak, célt a célnak, akaratot az akaratnak, és így gazdagodnak ők. Egy lélek és egy test. Együtt dobbanó szív, egy élet. Most ezeknek a szellemében tudomásotokra szeretnék hozni a polgárjogi törvénykönyv következő rendelkezéseit. Romániában az állam oltalmazza a házasságot és a családot. Az állam gazdasági és társadalmi intézkedések által támogatja a család fejlődését és megszabadulását. A család a házastársak közös beleegyezésén alapszik, a köztük lévő egyenlősége, valamint a szülők gyermekük felnevelését és tanítatását biztosító jogai és kötelességei. A családnak joga van a védelemhez, a társadalom és az állam részéről. Az állam kötelessége gazdasági és szociális intézkedések által támogatni a házasság megkötését, valamint a család fejlődését és megerősítését. A házastársak együttesen döntenek mindarról, ami a házasságot illeti.
A házastársak kölcsönös tisztelettel, hűséggel és lelki támogatással tartoznak egymásnak. A házastársak kötelesek együtt lakni, de alapos indokok esetén dönthetnek úgy is, hogy külön laknak. A házastársak közötti kapcsolatokban, valamint a gyermekekkel szembeni jog gyakorlásában a férfinek és a nőnek egyenlő jogai vannak. A házastársak közös megegyezéssel határoznak a házasságukkal kapcsolatos összes kérdésekben. Most, miután tudomásotokra hozta a házasság és a család szerepét, valamint a házastársak legfontosabb jogait és kötelességeit, felkérlek, hogy beleegyezéseteket nyilvánítsátok a házasság megkötéséhez igennel vagy nemmel válaszolva a következő kérdésekre. Veres Szilárd állampolgár, kijelented-e, hogy szabad akaratodból, senkitől sem kényszerítve akarsz házasságot kötni Szucsó Andrea állampolgárnővel? Igen. Szucsó Andrea állampolgárnő, kijelented-e, hogy szabad akaratodból, senkitől sem kényszerítve akarsz házasságot kötni Veres Szilárd állampolgárral? Igen. A ti szabadon kifejezett beleegyező nyilatkozatotok, valamint Románia törvénye alapján házastársaknak nyilvánulnak. Most felkérlek, hogy fogadalmatokat az első hitvesi csokkat megcsételjétek. Felkérlek, írjátok alá az anyakönyvet. Tanukat is fogunk kérni. Kérem, hogy kívánunk, hogy közös életetek olyan legyen, mint egy vallomás. Jó érezni azt, hogy szeretlek, nagyon és egyre jobban. Ott bujkálni a két szemedben, rejtőzködni a mosolyodban. Érezni, ha szemeid már szemeimben néznek és élnek, és érezni azt, ha szép, veled szép, és csak veled teljes az élet. És ezekkel a gondolatokkal átmutatom nektek a házasságotokról készült anyakönyv kivonatot, és nagyon sok boldogságot kívánok. Köszönjük. Nagyon sok boldogságot kívánok. Vigyázzatok mindig. Köszönöm szépen. Mindent köszönjük.
Most nem tettem.